Szombaton reggel autóbusszal indult el a társulat Kecskemétről. 12 órányi utazást követően este 8-ra érkeztek meg Brecht szülővárosába. Az úton többen már az új bemutató szövegét tanulták, de szinte mindenkit foglalkoztatott a két legfontosabb kérdés: hogyan él meg az eredetileg intim kamaraszínházi térbe megkomponált előadás egy operaház méretű óriási színpadon, illetve hogy a bokaszalak szakadásból lábadozó Orth Péter képes lesz-e teljes értékű alakítást nyújtani. Izgatottan várom nagyon a fellépést, fogalmam sincs még, hogy mi lesz, mert a lábamat próbálom kímélni, és hát ott fog kiderülni, hogy mit bír, mit nem, igazából élesben, de bizakodó vagyok téren, nagyon. Meg hát a másik aggodalmam a térrel kapcsolatos, mert azt éreztem, hogy nagyon jól sikerült finomra hangolni, belőni a hangerejét, a játékstílusát a darabnak, és féltem ezt odaadni a nagy térnek, de azt hiszem, hogy ezen régóta gondolkozok, és le kell győzzem, mert különben nem fogok tudni profitálni abból, amiből meg egyébként tudhatnék egy új impulzusból. Én életemben eddig egyszer voltam ilyen fesztiválon, úgyhogy egyrésztről ezért örülök nagyon ennek a meghívásnak. Másrésztről azért, mert a tavalyi évadban nekem ez volt a szívemhez legközelebb álló darab. A társulattal tartott Cseke Péter igazgató is, akinek 6 éves kecskeméti működése alatt direktorként nem az Augsburgi az első fesztivál meghívása. Mégis ezt tartja az eddigi legkomolyabbnak. A mostani 2014-es fesztiválnak a mottója Brecht berlini éveire korlátozódik, tehát a kb. 20-tól 33-ig felölelő időszakot mutatja meg az embereknek, és mivel ezt a darabját, amit mi múlt éven mutattunk be, 23-24-ben írta, ezért esett a választás a fesztivál rendezőségének, hogy bennünket meghívjon a fesztiválra. Nagyon nagy megtiszteltetést, elkérték a darabunkat, megnézték, és nagyon nagy szeretettel és boldogsággal hívták meg az előadást. Nekünk pedig egy nagyon nagy megtiszteltetés, hogy itt lehetünk Augsburgban. A társulat egy rövid esti fesztivál látogatást követően másnap reggeltől már az előadás helyszínre adaptálásával foglalkozott. Vasárnap játszunk, majd délutáni előadásunk lesz. Egész különleges módon dolgozzák föl az előadásokat. Nagyon komoly szervezés folyik. Egy nagy színházban fogunk játszani, ahol általában az előadások díszleteit előző nap már beépítik. Délelőtt beépítik az előadást, díszletét, megcsinálják a fényeffektusokat, és aztán kitolják az előadás díszletét, majd a másik oldalról betolják az aznap estit, és akkor azt eljátsszák. Akkor ugyanígy történik a következő napon. Mivel délután játszunk, milyen úgy történik, majd a reggel 8-tól elkezdődik a technikai bekészülés, és tudunk egyet majd délelőtt is próbálni, és délután van az előadásunk. A fél nap nem sok lehetőséget adott arra, hogy minden a rendezői elképzelések szerint valósuljon meg a hatalmas térben. Délután 3-ra megérkezett a javarészt szakértőkből álló közönség is, akik nagy figyelemmel követték a színpadon zajló eseményeket, no meg a kivetítőt. A fogadtatás a viszonylag kis létszámú közönség ellenére elismerően lelkes volt. A színház intendánsnője sem csak udvariasságból nevezte szuggesztívnek, érdekesnek, számára szokatlanul újszerűnek a kecskemétiek produkcióját. It was absolutely impressive, and I think it's nearly, yes, I never saw an interpretation of a Brecht play like this before. It's absolutely new for us, and it was a success. So, congratulations to all of you. A közönség soraiban volt néhány Németországban élő magyar is, köztük Kelemen Kristóf, aki szívesen megosztotta véleményét a látottakról stábukkal. Az fogott meg nagyon az előadásban, hogy volt ugye ez a szerelmi történet benne, ami egy ilyen tulajdonképpen nagyon szép szerelmi történet, és ezt az egészet azáltal, hogy betette egy ilyen történelmi, politikai kontextusba, ezáltal hát teljesen relativizálódott, ugye, hogy például az ő szerelmének pozíciókat adott, az a korrupciónak ugye egy ilyen megnyilvánulása. A kecskeméti társulatnak nem sok ideje maradt a fesztivál többi eseményének fölkeresésére.
Előadás után még rövid városnézés szerepelt a programban, hétfő reggel pedig hazaindultak. A színészek eltérő módon értékelték a fesztivál szereplést. Más érzés játszani olyan embereknek, akik nem tudják, hogy ki vagy, meg nem tudják, hogy mit beszélsz, nem értik a nyelvet, szóval nyilván feliratozva van, de mégiscsak valami mást figyelnek, vagy mást érzékelnek, és ez egy nagyon jó élmény volt. A közönség. Nagyon helyesek voltak, szóval végig azt láttam, hogy nagyon-nagyon nyitottak, meg érdeklődőek, és nagyon jó energiájú közönség volt, nagyon figyeltek. Azt vettem észre, hogy ugye a feliratot nézik. Igen, és igen, annak néha örültem, amikor sikerült arról valahogy elvonni a tekintetüket, és kevésbé érdekelte őket a szöveg, hanem az, hogy mit csinálok, mondjuk. Voltam már ilyen helyzetben, Krétakörrel mentünk Poznánba egy hónappal ezelőtt, ahol ugyanígy kivetítővel játszottunk. És jó élmény, mert valahogy máshova kerül a hangsúly. Tehát, hogy nem feltétlen, tehát, hogy kevésbé figyel az ember arra, hogy a szöveg milyen legyen, hanem valamilyen más módon próbál átadni valamit, ami most ugye nem sikerült, de a cél ez lett volna. Maga Zsótér Sándor, a rendező nehezen volt szóra bírható, érzékelhetően csalódott, elsősorban a fesztivál rendezők rugalmatlanságát kifogásolta. Itt a nehézséget azt jelenti, hogy ők valamilyen oknál fogva, ami számomra kideríthetetlen, egy operaháznyi méretű színházba szervezik ezt, és ha az ember nincs résen, vagy nincsenek olyan emberek, akik résen vannak, akkor egy elég nehéz helyzetbe hozzák az embereket. Nem az a baj, hogy léptékváltóan más helyen kell csinálni, hanem erre szerintem ők vagy nem alkalmasak, vagy nem tudják, vagy tudják, de nem értik. Az Augsburgi Fesztivál szereplés minden felmerülő nehézség, szervezési anomália és az ezek nyomán felerősödő hiányérzetek ellenére fontos mérföldkő a Kecskeméti Színház életében.